be van vaxolva, vagy csak egyre csúszik ez a szarról ebből. Nem, nagyon, hallod? Fogd meg! Ez nagyon durva. Nem merek kiállni. Fogd meg, így kiszél. Szírmad el? Még szép. Ja! Ne kamerázz! Kamerás mobil! Ja, rá kell állni. Hol lesz az? Hoppá! Hallod, gyere! Szép! Megcsináltok mindig ezt a befordulás, és akkor úgy szlájdoz, nem? Tehát egy 180-at nem. Nézd ki simán elő, és akkor 180-ba is úgy szlájd. Azt ne csináltad. Nézd simán ki, és akkor 180-ba szlájdol. Tehát elfordul, megyek föl, csinálok egy ilyet, akkor így tudom mindig. Ugye? Ugye? És azt szerintem másik irányba se. Gyere! Variál meg, dráj! Sima szarra. Gyere. Jeff, te balkezes vagy? Nem! Fordítva csúszol, mint ahogy én szoktam. Nem érték! Ez pont az ellenkezője. Jó, én